Gyakorlatsor otthoni vagy szabadtéri edzéshez. Mesd el ezt a videót akár későbbi felhasználásra is. Csinálj 2 haránterpeszugrást, majd a harmadikat engedd le kitörésig. Triceps gyakorlat. Fogj egy közepes súlyt a kezedbe, emeld föl a kezed, engedd a fejed mögé a súlyt, és innen nyújtsd ki a könyököd. Ugyanez a gyakorlat oldalról. Oldalra kilépés guggolásba, súlylendítéssel, fejmagasságig, vagy ha megy, akkor fej fölé. Fekvőtámaszban végezz 2 terpezzel szöggelést, majd húzd fel az egyik lábad, aztán a másik lábad a kar közelébe. Állj meg az egyik lábadon, a másik lábadat pedig viszonylag magasan emelgesd oldalra.